Színei Mersepál az 1890-es évektől kezdett pipacsos mezőket festeni. Ez aztán az egyik kedvelt motívumává vált. 7 különböző vásznon is megfestette, különböző formátumban, kivágatban, hol alakokkal, hol anélkül. Ez a téma az impresszionista festőknek is egy kedvelt témája volt. Itt a kiállításban mögöttem látható Claude Monet-nak egy hasonló témájú képe. A francia impresszionizmus vezéralakjának, Claude Monet-nak ezt a festményét Németországból kölcsönöztük a kiállításra. Nyárfák alatt elterülő pipacsos rétet látunk, amelyen 2 lány éppen virágot szed. Színei Mersepál festményeire is jellemző, hogy egy-egy apró figurát elhelyez a tájban. Az impresszionista festők nagyon kedvelték az olyan tünékeny, pillanatnyi természeti jelenségeket, mint amilyen például a pipacs, amely nagyon hamar elvirágzik, és akár egy záporeső is tönkreteheti. Pont ezért elég nehéz volt megfesteni, Színei Mersepál is 2-3 ülés alatt festette a pipacsos képeit. A piros és a zöld színek komplementer színek, kiegészítő színeknek is nevezzük őket. Ezeknek az összhatását Színei Mersepál már a majálison tanulmányozta. Az impresszionista festők is kedvelték a különböző színharmóniákat. Az 1890-es évektől Színei többször festett, mondhatni impresszionista témákat, amelyben egy-egy természeti jelenség, mint hogy a pipacsvirágzás vagy gyümölcsfa virágzás kapta a főszerepet. Színei ugyanakkor csak 1908-ban, 63 éves korában jutott el Párizsba. Esetleg nyomatokon, képeslapok formájában találkozhatott ezekkel a képekkel, de leginkább hallomásból értesült a vele egykorú francia kortárs festők munkásságával. Így tehát tőlük teljesen függetlenül alkotta meg a szellemiségében nagyon hasonló műveket. A kiállítás egy különleges egysége foglalkozik a színnel, illetve azokkal a színelméleti kérdésekkel, amelyeket maga Színei is nagyon jól ismert és alkalmazott a művein. Így például láthatjuk a 3 alap és 3 kiegészítő színnek a párosát, illetve az úgynevezett mennyiségi kontrasztnak az elvét. Ezen nagyon jól látszik, hogy mennyi lila szín, mennyi sárgát bír el egymás mellett, illetve a zöld és a pirosnak az összhangját is láthatjuk. A lila ruhás nőn például ez nagyon szépen érvényesül. Egészen sok lila mellett egészen kevés kis sárgával találkozunk. A Pipacsos mező című képén pedig a piros és a zöld majdnem, hogy egyenrangú félként vannak jelen. A majárisnak ezen a színvázlatán nagyon szépen látszik, hogy Színei hogyan komponálta, hogyan foglalta kompozícióba a színeket. Azzal kísérletezett, hogy a zöldre hogyan helyezze rá ezt az egészen nagy piros foltot. A színek egymáshoz való viszonya, összjátéka, összhangja az egyik legfontosabb dolog Színei Mersepál festészetében. Ahogy ő maga is mondta, a szín azt hiszem a legnagyobb könnyebbség és a legjelentősebb dolog a festő kezében. Konkó Gyula az 1990-es évek végén talált rá a pipacsos mező motívumára, a piros és a zöld komplementer kontrasztjára. Művével a 19. század utolsó harmadának művészettörténet előtt tiszteleg. Konkoly a természeti látványt a végsőkig absztrahálta, így pipacsok helyett már csak foltokat, a zöld mező helyett vonalakat láthatunk művén.